Hubert, das ist meine neue Wagen. Mutasd meg. Látszik, van nekem? Mutasd meg ezt, légy. Hubert, guck mal! Jaj! Oké. Jaj! Jaj! Köszönj neki! Még beszélgálsz? Hogy ülsz benne? Kiwi. Hab ich noch die Monster auch noch? Das ist auch hier. Digga, sieht so aus. Solltest du meg átgeben, tudod? Mi? Ja. E-mailbe. Hör már Mutter auch hier. Köszönj a Misának, anya, Misának megy. Fordulj meg ide, köszönj neki. Szevasz, Misa. Annak küldjük. Ne szórakozzál. Mutasd már fejedet neki. Szevasz, Michel. Nem már ilyen személyeket. Hát várok, mi jobban nézel ki, akkor soha nem leszek küldve. Mi? Akkor soha nem leszek küldve. Na jó. Csákány Dike, mach's gut. Hát enyémet mutasd. Warte mal. Andere hat auch ein Auto. Ja, sie hat auch Führerschein, ne? Sie hat alles. Ja, Junge. Ciao, Michel. Ciao. Hol álltam meg? Ugyanaz. Szösz?